profi ébredése, hol azok, hol lehet, megették az egerek, már mióta keresem, sehol nem lelem. Ó, te bitank meg vagy végre, fölmászott a hintaszékre, a cipőmre tettem pedig, milyen rosszul viselkedik. Hát a cipőm hol van? Világán nagy titokban, vagy csak bujócskázik vele? Nos, a őt is kereshetem, megvan, el sem szalad. Itt kuksolni az ágy alatt, előkerült, de hogyan? Piszkosan és porosan, jaj, a szoknyára kocognyám. Te is szégyent hozol csak nem, a földön van a helyed. Mondd, ki tette ezt veled? A szél fújt le, vagy ki más? Nem, a szél nem hibás. Még csak be sem surranhatott, úgy bezárták az ablakot. Szép szallagom, milyen gyűrök, ilyet többé el nem tűrök. Miért nem mondta nekem senki, a hajamból vegyelek ki? Tűvét tettem szobám ágyam, amíg mindent megtaláltam. Mit is tegyek, hova legyek, mennyi gondom van veletek, mi használ, rendetlenek. Kivasalom szalagom, libeg lobog hajamon. Cipőm ragyog, mosolyog rám, leporolom rakott szoknyám. Ennyi munka, alig győzöm, csoda hát, hogy zsörtől öldöm.